András. 81. január 8-án buktam be. Tolnaiba kerültem, utána kerültem Markóba, onnan meg ide. Eddig leszek még itt 21 éves koromig. És még 21-re leszek, és szabadulok. Hát engem emberöléssel ítéltek el, mint a gyilkosságért. Hát leülöm azt a 11 évet is. Más nem tudok csinálni. 5 évet. Halált okozó súlyos testsértés. Hát azt szólítanád, nevelőgyilkosság volt. 10 év felett, utána megküldött még az intézet fél évet. Így van 11 összesen. Most szokásra. Csak ennyi volt az egész. Ezért kaptam 5 évet. Súlyos testsértésért vagyok itt. Illetve volt előttem még egy felfüggesztett 4 hónap gyermektartási tartalékom, amiért ezt most hozzávágták, és így együtt kaptam 11 hónap börtönt őszbüntetésbe. Ebből gyakorlatilag most leülök 8 hónap és 10 napot, mert a többi a kedvezmény, épp a napokban kaptam meg a kedvezményt, tehát most 12 egész napon van még vissza itt a börtön. Most már vigyorgok. Lepedő, takaróhúzat, fejvánkos húzat, egyöltöny ruha, pizsama, tornacipő, egy pár vakancs a lábán, csajla, kanál, villa, mindenne megvan. Hát legelőször is intézetbe kerültem be, úgyhogy lopás, betörés, gazdaság, verekedés, szóval minden, ami volt, és ezért kaptam 1 év aszódot. Lekerültem aszódra, ott voltam egy 6 hónapig, és utána történt ez az emberülés. Annyira ki voltam kapcsolva, tehát annyira nem emlékszem vissza rá, hogy nem nagyon sokat tudok erről. Azt tudom, hogy lementem a lakására, vissza akartam menni az intézetbe, de tényleg azzal is mentem, hogy visszamegyek az intézetbe. És utána akkor kezdődött el hogy megszóltam először. Utána még már gondolom abba, hogy féltem, hogy mi lesz a következmény, meg mit tudom én, és utána jött a többi. Tehát becsengettem, azt ő kiszólt, hogy ki az. Mondom a nevemet neki, Nagy József. Az utána ezért, hogy mit akarok. Hát mondom, vissza szeretnék menni az intézetbe, mondom, fázom is, minden bajom van, nincs pénzem, sosem tudjak menni, vissza akarok menni. Meg így jobb is lesz, hogyha ő visz vissza, mert nem kapok annyi fogdát, akkor még 2 jelentkezem. Behívott, azt mondja, hogy üljek, legyek valamit. Tehát megkérdezte azt, hogy mikor lettem. Mondom neki, hogy 19. amikor megszöktem este. Azt mondja, üljek, legyek valamit. Szóval adja a kést, de én mondom neki, hogy tanár úr, menjünk, mert valami baj fog lenni, mert nem akarok itt maradni, menjünk inkább vissza az intézetbe. Az lényeg az, hogy ő maradjunk, és itt kezdődött el hogy leugolt. Nem, egyszerűen vagy összpontosítottam, hogy most mi lenne, ha megszólnám, mert azon gondolkoztam, egész végig, megmondom őszintén. Vagy arra összpontosítottam nagyon, de tényleg annyira, hogy besítetődtem mindent, nem láttam, nem hallottam semmit se, kész. Arra eszmélettem fel, hogy Jajoska nincs át, megszóltál. Én kezdődött el hogy utána mentem már megint. Az igazság, hogy én, hát ahogy ültem az én széken, tehát most mit tudom én, most így ülök a széken, azt faragom azt a szalonnát, vagy mi volt, nem szalonna volt. Talán így dugol mellettem, szóval az, hogy én kifordultam gondolom, tehát más nem lehetett, máshogy nem lehetett. Tehát úgy, ahogy mondták, az első szúrás tüdő volt, tehát ügyét ért. Ami magában halálos szúrás volt, mert elvérzett volna. Mi volt az előzménye? Hát az, hogy volt szökésem, tehát több szökésem volt, és
mindig amikor visszavittek, akkor úgy lettem látva, hogy jóformán alig bírtam menni. Szóval elég szépen összeállt. Tehát attól független, hogy fönn voltam a fogdán, ő megtiltotta azt, hogy én orvoshoz, hogy bárhol menjek addig, amíg rendben élek. Tehát nagyon ki voltam készülve akkor. Kijött a fogdára szökés után, amit visszavittek a rendőrök, följött szökés után, és hozott maga egy ilyen körülbelül egy fél méter, 1 méteres, 3 eres ilyen zsinott vezetékkábel, államvezetőkábelt. Azt kérdezte, hogy miért szöktem meg hogyan, meg tulajdonképpen hol voltam. Szóval éppen ezért, hogy mi volt. Jó, megvert. Hát persze azt hozzáteszem, hogy eszméletemet vesztettem, tehát nem tudtam magamról. Azt lényeg az, amikor felkeltem, éreztem, hogy ki van hasadva a hátam, és vérzek is minden. Kikopogtam még az őrnek, hogy jó lenne, ha bekötöznénk, vagy adnának valami kötszert, vagy fölhívnak az orvoshoz, mert nem lesz így jó. Akkor még az is adott egy kicsit, és utána mondom, megkötve az, hogy bárhova elmegyek. Tehát addig le sem mehettem a fogdáról, amíg ez meg be nem gyógyult az a seb, és orvosra sem mehettem. Hát senkinek nem szólhattam. Egyszerűen olyanok a tanárok, mondom azt, mint ugyanúgy őrök. Szóval itt is, hogy némely gyerek úgy, hogy bepörgetik, meg mit tudom én, szóval leverik. Tehát nem nézik azt, hogy na mostan összetörik a csontját, vagy valami, hanem egyszerűen úgy összeverik, hogy nem bír lenni. 14 éves voltam. Részeg volt, én is részeg voltam, adtam neki egyet. Elesett. Hát részeg emberek nem is akkor. Elesett, aztán nem mentem haza. Aztán máson tudtam meg az öcsémtől, vagyis unokőcsémtől, hogy volt egy részeg baj. Találkozott, mert ő is jött hazafelé, kultúrban volt. Diszpózt vagy mit csinálva, nem tudom, elment a kultúrban. És jött hazafelé, és akkor mondta, hogy akkor volt az illető. Forsasok itt nyújtott. Látta, hogy volt ehetetlen. Kivette a pénztárcáját. És mondtam, hogy mennyit lették. Azt mondta, ez nem érdekes, nem róla. Az adott nekem 100-200 forintot magunktól. És jó, nincs mondja, hogyha rájönnek be is, hogyha a Pali megismertem, hogy ez rablás lesz, mert honnan voltam ezelőtt. Itt voltam azon a kerületen. Intézetben nevelkedtem fel. Először az intézetben megszűbéstem, utána egyszer hazamentem téli szünetre, belekerültem be a baráti körbe, már régebb óta ismerem őket, és hát mondták nekem, hogy menjünk el ilyen homoszexuálisokat elverni. Hát gyűlöltük az ilyen homoszexuálisokat, hát nem is találtunk biztos jobb szórakozást, gondolom azért. Azt elmentünk először, elvertük őket. Utána jött egy haver, belevitt minket a jóba. Szedjük le őket. Mert hogyha nem szedjük le őket, akkor csak garázdaság lett volna. Hát, mondom őszintén, én nem otthon nevelkedtem, hanem nagymamámnál voltam kint a Löveldénél. Nagymamám itt neveltek fel, teljesen 7 éves koromig. És 7 éves koromtól 9 éves koromig otthon voltam édesanyámiknál, vagyis apámnál. Autóbuszvezető volt. Előtte meg ilyen maszekciálövelés. És abban maradt, hogy ilyen puska is sadé volt. Házi gyártmány volt. Házi, megkészített puska volt. Én nem úgy akartam, hogy most így megörömelted, csak meg akartam először ijeszteni. Csak már első kell, hogy én otthon voltam, érted, és gondoltam, hogy megijesztem, érted, azt magamhoz vettem a fegyvert. Felhúztam minden, azt kipróbáltam, a falba belelőttem egyet,
Körülbelül olyan messzire lehetett mindig a fal. Annyira belelőttem egyet a falba, tehát kivettem belőle a hüvelyt, vissza beletettem egy másik hüvelyt, azt felhúztam, és letettem így a szekrényre. Apám, hogy 2 óra után 5 perccel jöhetett haza. Ezért azt, ahogy jött, kinyitottam neki az ajtót, de akkor a puska a kezembe volt érte. Kinyitom neki az ajtót, milyen azt kérdezi, hogy mit keresek én, ott van meg minden, takarodjak ki fel a lakásból, meg addig még szépen van, meg is. Nem jó. Azt így állom mellettem, azt így elért így, mert nálunk így jött a lakás, így hogy bejött az előfelsor, és így fordul el be a nagyszobába. Akkor így fordul, akkor pedig rálőttem. Nem tudta haláltéknál kaptelogra. Tehát ott összeesett. Kiszedtem az árnyalmi tartóból az árnyalmit, és oda beletett. Utána egyből kitisztult a fel, mintha nem is lett volna bennem semmi baj. Csak ahogy már lelőttem minden, tudtam, hogy milyen idegen, mert már voltam előtte bent. Hát kinek volt kedve, hogy mondom, hogy szintén bejönni senkinek. Azért is tettem be az árnyalmit. Utána még ittunk ott. Utána lejöttek a barátok, piáztunk. Ilyesmi. Körülbelül 18-an lehettek 20. Utána jöttek csajok, ez. Utána már kinek volt kedve a baj. Egész éjszaka szólt a magnum, és ittunk. Utána bevittek a rendőrségre. Azért, mert hangosan szólt a magnumot, barátottam a szomszédot. Utána egyszer meg akart futni, azt visszaütöttem neki. Szóval ott esett, azt kiírták a rendőrséget. Bevittek éjszaka, másnap reggel megkérnek. Otthon tartottak egy házkutatást, ezt akkor se találták meg a pámatozkéket. Semmit sem találták, hogy minden ott volt a szemük előtt. Ott volt a golyó és puska, ott volt minden. És nem találtak semmit. Tehát megint összejöttem a barátaimmal ezzel. Megint elkezdtünk. Ennek végét ajánlott a kórházba, kihívta a rendőrséget, megtalálták. Egyben hozzányittek. Megtalálták ott a puskát, golyókat, megtalálták. Jöttek is be a rendőrség. Hát sok mindenre összejeztünk. Már teljesen 12 éves korom óta, hogy összekerünk. És azért is volt jó formán ez az egész. Sokszor volt olyan, hogy hazamentünk így éjszaka, este 10 óra után, 11 óra fele, fél 12 fele. Ott volt a hűtőben a kolbász, vagy valami, akkor vágtunk disznót. Kérdem apámtól, van valami kaja? Azt mondja, nincsen. Ilyesmit. Akkor kint voltam a lövöldénél. Tudta nagyon jó, hogy délután elindulok, este érek haza. Ezt egész nap nem ettem semmit. Ezt akkor is adott kaját. El kellett menni nagyanyámhoz enni. Ilyesmi. Voltunk hapsik sokan, és én voltam ugye, aki főnökösködött köztük, hát már mondok banda vagy. És mondtam, hogy dobjunk ezt a 20 forintot. Az egyik hapsinak nem volt lója, és jött arra ez a manusz, egyes manusz. Azt kért tőle lóvét. Vagy ha nem lóvét, akkor mondja, hogy fizessen neki.
Manusz meg nem volt hajlandó, veszekedtek ott, összeakadtak. Hát én is beleavatkoztam, hát hapsi volt. És úgy sikerült, hogy én itt vagyok, ők kint. Kaptam érte 5 évet, mert gipszes volt kezem, és többször felbevágtam. Gipszes kéz az. Nem bírta ki a mandról, meghalt. Ott hagytam a szakmunkás képzőt. Ez körülbelül rá 1 hónapra volt. Beállított 2 haver. Menjünk el valamerre. Majd kirúgunk a hámból. Nagy nehezen beleegyeztem. Elmentünk, csavarogtunk. Aztán visszamentünk a lakásra. Felöltöztem. Pénzt vettem magunkhoz. Alkalomhoz illően. Így indulunk. Közben haver erőszakoskodni próbált anyámmal. Gondoltam már, hogy ittunk azért, hogy szóltam neki, nem. Összeverekedtünk, 4-szer megszúrtam, meghalt. Röviden ennyi volt. Így. Fejezd be, hülye vagy, ne csinálj. Lögdösött. Lögdösött egy másik szobába. Akkor már gondoltam rá, hogy más formán kell elintézni. Őszinte legyek, kimenjek a lakásból, se mód nem volt rá, se az eszembe nem jutott el. Nem mentem volna ki, akkor sem, aki tudok tenni. Megütött 2-szer. Utána tudtam, hogy ebből verekedés lesz. Tudtam, hogy erősebb. Az alkalom adta. Ott volt a kés. Megszóltam. Nem úgy szóltam, hogy meg akarom ölni, csak hogy mégis észrevegye magát. Úgymond jó helybe akartam hagyni, de megölni nem akartam semmifélekét. De nem tudott belenyugodni, szóval nem tudta elviselni, hogy valaki jobb nála. Még egyszer ront nekem jött megint, megismételte 2-szer, 3-szor. Ráállok egy ugyanígy egy ágyra, mint hogy ez itt van. És akkor szúrtam meg komolyabban. Ez volt a halálos szúrás, ami bal szívbillentyűjét sértette meg. Meghalt, hát tudtam, hogy... Mikor Ramzóan tudtam, hogy meghalhat. Tisztában voltam vele. Bal oldalt szúrtam meg. Tudtam, hogy csak szív, idő, olyan szúrásokon végzetes. Kibújtam, felálltam, megnéztem, ránéztem, tudtam, hogy meg van halva. Ha nincs is meghalva annyi idő alatt, hogy orvosi ellátásban nyújtsak, hogy életben maradjék, nincs rá esély semmiféleképpen. Kimentem anyám, ájultam, feküdt az alkoholtól, másik hely is jó volt. Visszamentem, leellenőriztem. Vajon mégis benne volt, ugye, hogy hát, ha mégse hal. Hát, meghalt. Pulzus nem volt, lélegzés nem volt, tudtam, ez már csak kifele. De már előtte észre lehet rajta lenni, szóval mikor megfogja az ember, még a pulzusát nem is érzi, már akkor érzi, hogy halott. Teljesen ernyett, izzolat, ez szinte nyálkás. Belejték ki vele, abban a pillanatban tudni lehet. Meg van hangos. Elég csúnya. Nem, levettem az ágyót. Közben anyámhoz jöttek volna ruháért, maszekolgatott. Akkoriban még anyám. Bezártam az ajtót, levettem, úgy csináltam, mintha csend lenne, nyugalom. Senki nincs otthon. Letakartam a pléddel. Másmit tudtam csinálni.
gyorsan végig gondoltam, hogy mik az esélyeim. Gondoltam, eltüntetem lehetetlenség utoljára engem láttak volna, tehát ha keresték volna idővel, úgyis hozzám vezettek volna a szálak. Aztán gondoltam arra, hogy nincs más, fel kell magam jelenteni. Kinéztem, láttam, este van. Most még azt hiányzik, éjszaka jó, meghurcolnak, megraknak benne a rendőrségen. Kicsit csak lett volna reggel, én nem hiszem, hogy át tudtam volna viselni. Gyorsan segítettem magam. Fél liter vegyes, bevágtam. Pihentem egy kicsit. Amennyivel tud az ember ilyen állatot. Reggel kihívtam a rendőrséget, bevittek. Kicsit kikészültem, de attól függetlenül egész jó volt már. Nyugtatót azt adott minden orvos, aki az utunkba kerül. Gondolom, benn volt az ember a 2 nap. Egy első nap még a furcsa. Általi 2-3 nap, akkor már belenyugszik, tudja, hogy most már nyugi. Ki van vonva forgalomból egy időre. Muszáj belenyugodni. Azt mondják sokan, hogy ez kiváltság ide jönni Tökölre. Én eltekintettem volna ettől a kiváltságtól, ezt komolyan mondom. Itt fiatalkorúak vannak, és a többsége, aki itt van, nagykorú, az segédfelügyelő. Még akkor is, hogyha más munkát is végez, egyébként segédfelügyelő, és úgy van elkönyvelve, úgy van elbírálva, aki segít a többségnek, és éppen ezért más jogokat is élvezhet. Tehát olyat is, ami talán a másik börtönben nem. Nem hiszem, hogy a jó pofinnak köszönhetem, hogy ide kerültem, hanem esetleg a termetemnek, én azt hiszem. Hát ez olyan, hogy a termetemnek megfelelő dolog volt, de hogy a lelki beállítottságomnak nem. Hát azért, mert én lehet, hogy kemény vagyok, meg erős is, de nem durva, és nem szadista. És akkor lettem volna igazán jó ember, hogyha nagyon durva vagyok, és nagyon szadista, és lehetőleg nagyon igazságtalan. Hát, szóval olyan parancsot is írdomos teljesíteni, inkább úgy mondanám, mert verés hivatalosan nincs, van, nagyon itt a 12-es körben főleg, de ez tiltott, tilos, de ezért élnek vele, vagy illetve visszaélnek ezzel a lehetőséggel, sőt a nagykorúak is visszaélnek ezzel a lehetőséggel, hogy tartja az ő hátát, és megverhet valakit. Egyébként olyat, akitől olyan pofont kapna egyébként, hogy összeszarná magát magyarul. Azt ő megverheti a felügyelet által mögött áll. A mi követünkön szőke nagy magas. Először a fogdámból segédfelügyelő. Behozták itt a 12-es követre, ott van nálunk. 16 az árkában. Írnok követre. Ismerem. Tojka erő. Egi 30-42. Zolányi. Gyula. A Sanyi Zsola. Egi 32. Bakos. Babári. Pápai Péter. Lévi 52-ről. Lakaros Antal. Egi 44. Bogdán.
van valami. Hát csak van rajta, de jó, hogy minden még egy dolog. Akkor csak rajta. Mi van rajta? Mi van rajta? Csípőj van te? Nincsen szép. Nincs? Jó. Egyszer csak egy méter. Mennyi még egyszer van? Van benne. Jöjjön a 14. 14 főzászlót. 13. 14. 2, 4. 16. 4, 6, 8, 10, 11, 14. Jó reggelt kívánok, Zápiznak, és azt mondom, 10 km, 15 év. Sorba igazoljanak már ki, ilyenkor legalább. Tisztelettel figyelem, vigyázz, kire a munkáján lépés indul. Ezt beszóltam már. Kérünk egy kaput, PG üzem. Most délutánosok vagyunk. 11 órakor bejövünk 8 óráig Arcmondon. Reggel 5-kor már fent vagyok, nem csak én a többi is, nem tudunk aludni, mert a délelőttesök meg 5-kor kelnek. Az Anna Ricsi anya folyosóban minden futkaroznak össze-vissza korától szárnyakig. Nem tudunk aludni. Főleg amikor ébresztő van, ütjük a gumibolttal az ajtótól, a délelőttes mészornak a ajtóját. Egyébelünk rám is. Aztán már nem tudunk aludni. Meg a világos is van már reggel 5 órakor. 5-ig az. Aztán elkerülünk, még reggelizünk 8 óra után. Visszafekszünk. 10 óráig, 11 óráig. Nincs más programunk, egész nap az állkával vagyunk. Szóval, ha rendszeresen mondjuk tudom, én lefekszek, jó, megpróbálkozni, szóval. Ma 2 napot alszok, harmadik nem. Szóval csak az általában azt csináljuk fel, hogy dumálunk. Hogy lehet előszük az időt. Akkor meg dolgozni nem bírunk. Tök mindegy, hogy mit csinálunk. Hát van, aki az erőit meséli, van, aki a balhéját. Mindenről. Amiről lehet. Ami szóba jut arra. Ugye olvasni tudunk, vagy beszélni. Vagy ez a 3. Más. Az úrunk oda bent, árkába. Hát nem sokat, 500 fekvőtámad, 100 darab nagy toloncot, meg 100 darab kis toloncot. Van ez a nagy 25 literes vannak. Félig van vízzel is, azt kézzel. Ezt csináltam. Hát hogy miért? Valószínűleg mondta is igaz. Mari, menj hozzá általában, Mari. Ma mentem is, mert ez olyan nincs. Nagyon helyes, Mari. Reggel azt a Az nem tudom, hol van írva. Miért meg a tornát? Basszom valami. Az lehet. Ennyivel lerúgom a fejedet mindjárt.
Dugulj el Takács! Miért nem marad Takács? Menő! Megbaszták a színát. De ez van, szóval hamar elengedik. Kezüket nagyon gyorsan. Itt az emberek nagyon gyorsan. Nem engedem soha. Még ha megtehetném se. Félek. Nem attól, hogy megütök, hanem ami utána jöhet. Verekedés. Hogy még hagyjon. Utána megint keresi ugye a párját, csak nem hagyja a népa esetleg. Kitartóbb egy kicsit, akkor lássuk a kéz megint. Esetleg csavarhúzót egymásba találják, vagy valami. Szóval volt már itt arra is például, hogy megszólták egymást, vagy valamit. Mondjuk ez nem gyakori. Az gyakoribb, hogy esetleg egyik a másikat kikészíti. Ugye mindenkinek van haverja. Hát így kell készíteni. Kikészíteni. Gyereknek nincs más választása, farcol be az ablakba. Más megoldás nincs. Ki csinálja? Egyszer ilyen szóváltás jött létre köztünk, elkezdtem vele vitatkozni telefonról, hogy lehet-e innen kapcsolni Pestet. Én meg már amúgy is ideges voltam, ott az árkában sok mindenkire, és éppen reggeliztem, kés meg a kezembe volt, mert hát kés nélkül nem lehet reggelizni. Azt elkezdtük, vitatkoztunk, és beszólt, hogy ilyen köcsög, van köcsög. Én meg hozzájuk vágtam a csajka vizet, utána fölállt, jött felé, hát nekem meg a kés a kezembe volt, fölugrottam, nyomra szúrtam. Ezt a máját érte neki. Hát volt nagyon, hogy alig tudták megmenteni a gyereket. Hát összeugrott az egyik gyerekkel, és a másik mit csinált ilyen kádba. Nem tudom, hallottál erről, áramszékből belőizélték. Széket belerakták a vízbe, rákötötték a stokira, tárnak belengedték a vízbe. Én dróton, berakták az át. Még szerencsé, hogy azért hamar észrevette, és hogy még akkor tettek volna. Azért kirúgtak belőle a drótot. A fal. Jött a kis lámpa, mi onnan szoktuk. Oké, az a rendes drótérték. Vízmelegítő szokott, de annak használjuk vizet melegíteni. Kicsavarjuk az égét, az két drótot újra akasztunk a étére. És rendesen fel a víz. Nem volt benne dohány, csak így vissza lett dugva. Szofjana volt annak a tortfűszűrője, meg feje. Az vissza volt dugva. Úgyhogy nem is lehetett semmit látni benne, hogy van benne valami. De megfigyeltem, a gyereket előrökültem, annál is volt cigi, érted? De ha attól nem veszik el, mondom, akkor tőlem se fogják elvenni a cigit, érted? Azt mondom, akkor legalább így nem fogják annyi rétén, mert csak megtapok a sorobat, tehát azt úgyse talál benne semmit.
Attól nem vették el tőlem, hogy elvették. Így összecsavarták, hogy bedobták a kukába 500 forinttal együtt. Anyámtól az utolsó 500 forintot vettem meg. 20 forint maradt rám. Úgy csinálom ki életet. Valamelyik önnek a gyerek hapsi, az attól nem veszi el életet. Hát vannak trükkjeim, mert megfogom, hát úgy nem én fogom meg, hanem mit tudom én, bátyámat bejövetem, mert általában attól szoktam kérni lóvét, tehát 1000-1500 forintot így. Mert nézd, az igazság, hogyha van az embernek itt benne a börtönben pénze, sok mindent elér. Tehát úgy piától kezdve bármit. Szóval behozzák neki ugyanígy az őrök is, meg bárki. A másik meg az, hogy beszélünk, tehát a lóvéhoz úgy hozzuk föl, meg úgy szokták által felhozni, legalábbis én úgy szoktam felhozni, vagy behajtom az ingerbe, tehát kivágom itt az inget, földugom, vagy a számba. Tehát egy nejlonocska berakja, azt berakja az izébe, berakom a számba. Tehát víz esetén esetleg elég is tudunk nyerni. Tehát bukás semmiféleképpen nem lehet vele. Muszáj neki ellenőrizni. Tehát szabályzatot benne van. Már az kérdés, hogy ellenőrizni. Tehát, hogyha meg is találja, akkor is, na, jó, majd hozok kifele. Szóval van ilyen is. Aki nincs benne, azt feljelentik, hogy ezt és ezt csinálta. Tehát az pénz, és akkor jössz rá, hogy miről is van szó. Hogy pénzt tart, piát vesz, de kitől. És akkor jövök rá, hogy aki feljelentett, azt csinál ilyet. És akkor rá is jöttem, hogy itt szép, szóval megkérdezgettem, meg is tudtam a fiatalkorú srácoktól is. Sőt, például ezt a lóbaszót, ezt dicsérték, mondtak, ez egy rendes hapsi, mert tulajdonképpen, ha van 200 forintot, akkor hoz neked, most nem akarok hazudni, szóval hoz neked egy fél liter piát, hogy mit, azt nem tudom. Hát részben ebből élnek az őrök. Jó sok őr van ilyen. Tehát ezek ilyen piti dolgok, hogy ad egy cigit, vagy 10, vagy 12, lényeg az, hogy dupla annyit kell visszaadni. Ezt csinálják a nagykorú srácok is, csinálják egymás közt is a rabok, de elsősorban csinálják az őrök is. Szóval elsősorban üzletelés, másodszorban kötés az, hogy ki van benne az ők is üzleteikbe, annak járnak a kedvezmények, aki meg nincs benne, aki nagyon távol esik, annak megpróbálják nyomni a fegyelmi lapot, és ha nyomják a fegyelmi lapot, akkor nincs kedvezmény. Hát ez a fő. Nézd, de hát ez egy falu, nem? Ez a tököl. Ez tiszta só. És azért egy ekkora faluban majdnem mindenkinek rokon. Hát azért egyik hír most, a másik, szóval készkedett most. Ilyet mondani. Hát Isten ments. Hát kedvezménye akarok szabadulni. Biztos, hogy nem szabadulni kedvezménye. Rágalmaznék. Nem merni megcsinálni az országos parancsnokságon se. Úgyhogy ennyire aránylag azt hittem régen, hogy bátor vagyok, de amikor elítéltek, akkor megtanultam egy olyan érzést, amit régen szinte nem ismertem, a félelmet, és azóta félek. Ha ez utálatos emberi tulajdonság, akkor bennem van most egy utálatos emberi tulajdonság. Én azóta tudok félni nagyon is. És fekszem le félbe, meg kelek fel úgy. Úgyhogy dehogy is. Én ilyen, most ilyen esetben csak magammal tudok gondolni.
mi van, bazd meg, egyszerre, melyiket szeresem, bogárkáig? Nem jó a 25 bazd. Annak 24-nek kellene, ha minden igaz. Nézd, vannak itt olyan nők, tehát olyan jellegűzik, hogy hát mint kint, mint a Rákóczi téren, szóval pénzért mindent meg lehet kapni. Ez az igazság. Kórházba dolgozik a lány. Hát én mondhatom, hogy lány, mert 18, az egyik az 18, a másik az 20 éves. Mentem orvoshoz vizsgálatra, hát majdnem minden héten megyek. Magában csak azért is, hogy lássam őket. Összejöttünk. Bemegyünk a fürdőbe, vagy mit tudom én, szóval 5 luppó. Szóval, ha úgy vesszük, nekem megérte. Hát voltam én kórházban, én láttam én őket, de nem csináltam én. Nem is volt alkalom. Ha lett volna, akkor biztos. Ha egy 5 percre, akkor is csináltam volna, biztos. Nem volt alkalom. Még nem is láttam. Úgy közelről. Fel kell menni először a kórházba, és ott vannak nők. Esetleg könnyebben. De mondjuk még oda feljut az ember, hogy és kell kitartás, meg akarom. Nézd, az igazság, hogy verseken van. Hát ez is úgy van, ahogy már ittem, amit. De lényeg az, hogy megállapították a versekemet. Szóval nyugodtan tudok menni ide-oda. Szóval megvan. Idő van. Nézd, ez a vesélyezés egy trükkel, az igazság. Tehát, hogy mit tudom én, azt most nem mondom meg, hogy én hogy csinálom, de lényeg az, hogy én csinálom ezt. Tehát, na mondjuk annyi az egész, hogy elvágom az ujjamat, egy kis vérteleztek abba a vizeti pohárba, azt oké. De hogy a vesekövető azt hogy csinálom, meg mit tudom én, szóval az már olyan dolog, hogy kemény. Ezt nem is tudják megállapítani úgy, hogy na tényleg frankó vagy nem frankó. Ez majdnem ugyanaz, mint a sárgaság. Hát például azt is most, hogyha
2 nap alatt meg tudnám csinálni, mint vagy Sárgosságon megyen. Fogok egy dalszalonnát, rákötöm egyet, fölvarrom egy ilyen cérnára. Azt legyen, de csak idáig megakasztom, fogamra leakasztom. Egy éjszakát úgy van, biztos, hogy 2 nap alatt vagy 3 nap alatt annyi. Tehát egy 2 hónap pihenő az is. Csak ebben az a poén, hogy ezt csak egyszer lehet csinálni, mert utána már rájönnek a rafkóra. Hát mondjuk a TBC-6, ez olyan dolog, hogy a TBC-6 Istenem, nagy kaland, beszív egy kis tűsót, 2-3-szor is szétégeti az idejét. Mondjuk annyi benne a poén, hogy ez 2-3 hónapból ma semmi, de attól függően, hogy itt van egy fél évig. Nem csinál semmit, mindent a helyébe hoznak. Jó kaja, első osztályú ellátás. Nem ezek a majmok ordítoznak, éjjel-nappal alhat, pihenhet, fekhet, napozhat. Van elég luxusszálloda ehhez képest. Ez a Zsolti, aki itt van az árkában, jön át is hát ez kicsit bolond, mert nyerése hozták ide föl körülöttre. Bejött ő az árkába, Csonka, más néven Lóbaszó, elnézést. Az a beceneve neki, bejön, azt mondja, Jóskot, azt mondja, már itt régi gyerek vagy, azt mondja, ügyei gyerek, mert nyerős. Hát jó, mondom, vigyázok rá. Na azt lényeg az, hogy megbumált a hülyeségre, hogy menjünk fel a kórházba. Azt, hogy ő nyél, mert neki az anyja ez, az anyja az, már az anyja véget van benn, szóval jó, megírtam. Milyen öcsém? Hát engem nem érdekel. Te tudod, mit csinálsz. Te teszed magad tönkre. A lényeg az, hogy megjelölt neked egy teljes bontott észletet, egy olyan 60 darab pengét, és semmi baja neki. Jani anyátam persze. Nem is egyszer. Tök felesleges. Sok mindent. Pengét. Karácsonyfát. Ez egy drótból készül, és olyan is, mi szerkezet, mint a karácsonyfa, úgy néz ki. És átkezdődik cérnával, egész vékonnyá válik olyankor, na most cérna, hogy a gyomorsa, hogy lemarja róla, vizet iszik rá az ember, hogy letekerőzik róla a cérna, akkor ez szétugrik, mint a karácsonyfa, ugyanolyan formában, hogy szétszórja az ember belét. Volt, lenyeltem csomó szart. Lehúzott, borotva lehúzott, szappanosan, 2 napig harzott a számát. Hát mit csinálják? De nem vettem, szóval nem lett tőle még hasfájásom, és csak megéheztem. Majd meghaltam így. Talán letettem a börtönposzt mellett, akkor a luxus nem engedtem. Semmi értelme. Akinek nem megy, az ne erőltesse, én mondó vagyok. Teljesen felesleges. Meg azért elég. Szóval nagyon sokan hallottak ma, hogy benyelett, meg belehalt, meg mi szóval. Szinte majdnem mindegy. Szóval, hogy tényleg mit összeszenvedett, még szerencsétlen megsikerül. Ez benne van egy kicsit a fél a fájdalom. Tudjuk meg most. Miguel csinál? Főben nem lőheti magát, fegyvere nincs. Ha lenne, akkor ma nem érne a fele. Mert mindegyiknek van olyan kedve, mikor tényleg megcsinálna. Csak nem mindig ugyanakkor. Most én meg fogdára elkezdtem járni, mert hát az, ami itt van munka részemről, nekem nem tetszik. Legalábbis a nyom, de nem tetszett. Elkezdtem járni fogdára, pár 20 napot leültem, utána meguntam, befarcoltam. Elkötöttem itt fenn a közön, pengét lövittem a számba, a fogdára, utána behúztam, mire fölöltünk a korázba, fönn a korázba. Padlóra mentem, tehát elájultam, és utána visszavittek, utána újból befarcoltam másnap, utána újból befarcoltam. Azt így ment végig. Ha van olyan sok gyerekfarcos, aki azért farcol, mert tehát kötözködnek vele sokat, vagy bántják,
Van olyan, aki el akar érni valamilyen célját. Hát, hogy például, mint én, a gyógyítóba akar kerülni. Van, aki komolyan meg akar halni, de én nem sok fordul elő. Itt voltam a gyógyítóba, akkor is befarcoltam. Akkor meg már azért, mert vagy ideges voltam, hát egyszer, mikor begyógyszereztem, akkor meg szerettem volna halni, de utána meg nem. Szóval egyszer igen, egyszer nem. Mikor már halál előtt van az ember, akkor már meggondolná magát. Ja, legyen! Lépés, idő! Szálló! Ez van! Jobbra! Általában itt úgy szoktak verni, hogy leviszik először fogdára, és ha haragszanak rá, akkor elverik ott. Hogy fogdán 20 napig sehova nem tud menni, 20 nap alatt meg a gumibottítés elmúlik. De hogyha itt fenn valakit elvernek, és van rá tanú, akkor ők viszont kapnak érte. Hát itt 11 néhány nagykorú van, többsége majdnem, hogy azt mondhatnám, hogy hamis tanúnak van tartva. Bármi történik, van egy hamis tanú, hogy mondjuk össze van vele valaki annyira, hogy nem lehet belül tartani az ügyet, ki kell nyitni, hát kórház ide-oda, amoda. Már is van egy vagy két nagykorú, aki megy mellette, kérem, megtámadta az őrt. Megtámadta, kész, akármi. Kényszerítőket alkalmazhat. Spér gumibotot, amit tetszik. Fegyelem az őrét le. Talán nem jó réket. Fiatal szorult, fegyelem az őrét. Jó. 3 év, 9 hónapom van. És 86-ban fogok szabadulni, az még messze van. Mikor? 86-ban. Már volt egy bűnvád, hogy belejtették lennem a vádat, olyan okos gyerek vagyok. Bizony. Én vagyok, nem véletlen, de frankon. Ó, de össze fognak most olyan reggelette. Csúly. Én? Mit? Hol? Ma? Hát nem félek én. Ütéssel nem érnek el semmit. Csak jó szóval énekel. Hát a fogdan egyébként rendesen
rendes körülmények között semmi más nem történik, mint hogy letölti azt a bizonyos napját ezekkel a fegyelmezett, szóval nagyon fegyelmezetten, tehát az, hogy ezen a pricsen alszik, ha hideg van, megfázik, ha meleg van, akkor a franc tudja, mi van vele, akkor ami legborzasztóbbak egyike, legalábbis a szempontomból a fogdán, lehet, hogy másképp gondolja, hogy itt nem mehet WC-re. Abba a pici fogdába egy úgynevezett kibli van, és nem szabad ám csak egy nap egyszer minden reggel kiönteni, mert ezt a kiváltságot nem kaphatják, mint ezt meg is, be is tartják az őrök, szigorúak és szabálytisztelők, nem. Csak hadd kacsalja az órát egész nyáron ott, és mellette, mert az teljesen mellette van ott a pricsen kívül van egy 60 vagy 50 centis széles csík, és ott a prics hosszában azon tud mozogni, semmi más, és akkor ott vannak. És ott teszik persze reggel, délbe, este, mellett a kirblinek nevezett maraság mellett. Az utolsó napért az ember egy egész jó megoldás. Az, hogy deszkán alszik meg. Csak 5 óra hosszú alatt minden. Ha hagyják meg, áskálódnak, meg az őrök megtalálják, meg esetleg meg le is velik 2-3-szor, attól függetlenül még ott elég jó kispielni magát. Tehát van a fogdának ez a fogda része, van a fegyelmező része, és akkor van egy dühöngő, az egy pici olyan, van 1 méter-szer 1 méteres helység, ami ki van belülről párnázva, szivacsozva, rettentően hideg, én nem tudom miért, és akiket úgy találnak jónak, vagy dühöngenek, vagy nem dühöngenek, de úgy találnak jónak, hogy azt mondjuk, hogy dühöng, vagy lejön és ez olyan indítatással jön le, hogy ez ilyen srác, akkor azt levetőzhetik mesztelenre, ez nem tudom miért van, de ezt ragaszkodnak, és berakják a dühöngőbe úgy, hogy hát legalábbis ez a legújabb szokás az volt, nem volt kivétel, hogy a könyökét összehúzzák lánccal, és amennyire tudják, amennyire engednek a üzletek, annyira összehúzzák, összeláncolják, és a csuklóját is összeláncolják, és azt összebirincselik, és a lábát is összeláncolják, és akkor ott van a dühöngőbe. Hivatalosan 1 vagy 2 órát lehet ott, de nem fordult elő 2 óra sem, hanem 4, 5, 6, vagy mit tudom én, egész éjszaka, vagy valami. Előtte kapnak nyugtató akciót, és úgy megnézve. Megnyugvásig, hogy nincs meghatározva. Amíg dühöng, az itt van. Legalább. Nem azt mondom, hogy jobb, de sokszor jobb volt, mint fent. Amikor már fent voltam egy jó ideig, akkor meguntam a társaságot, vagy valamit. Akkor lementem egy 10 napra, vagy 20 napra, mikor feljöttem, mennek kicserélődtek. Elmentek másik zárkába, oda, mindig jobb volt akkor, kicsivel. Nem volt olyan szorult a légkör. Jó volt, sokszor. De volt, amikor elég bírtak levinni. De akkor gyerekek, most van egy jó infót, ne vegyétek meg. Robertról ma mondjon. Köszönöm, Sajnálom, a smóvisra tudtam. be sem mutatkozol. Az előbb találom valami. Mi van? Miért nem? Hát menő volt a lent a fizesen barát. Vagy nekem? Be sem mutatkozik a csáv. Van zerba? Mutatkozzál. Gyere, mutatkozzál. Sajnálom volt a... Ez így ráfut a lapsina. Hogy van ez? Mi? Hogy van ez? Hogy van ez? Jó, nem kell ide rágni egy gyerekre! Anya leszek, veszene! Álljál fel! Mi ez?
Hú, bazd, ilyen kemény vagy, gyere. Gyere. Támad. Anyád, jó, rohadt meg, Mari! Kurva édesanyámat Várj, meddig innen, ne legyünk köcsögök. Tapsi. Vizet öntsél rá! Egy pici vizet hozzatok. Jó, meddig innen? Állj már egy picit, Ámsz. Ne figyelj ide. Van két választás. Vagy köcsögöm leszel, vagy csicskán, melyiket választ. Hát jól meg. Ilyenkor ne. Szóval nézd, hogy miért tesz, mi? Nézd, hogy áll. Kucsán. Adjad már! Jobb lesz neked ez. Jobb lesz. Jó, na. Nem. Aztán meddig innen. Bele kell csúsztani a kárba. Mit védel elég, hogy a fasz nézetem? Jó? Szeretnénk ide beállni. Majd ezt megkérdezem. Mutasd már meg a... Meg kell tanítani főnek. Ott a második. Estig a másik választáson is gondolkodhat. Ez majdnem tanács lehet, ha bejön valaki a börtönbe, inkább álljon ki az emberekkel, még ha veszít is először, mert előbb-utóbb azért egy-két ember félni fog tőle, és csak nem az utolsó lesz, hanem az utolsó előtti is, és akkor kerülhet előre valami is, utána kiderül, hogy ezt is meg vagy azt is, és akkor egyszer csak a mennyit befogadjanak havernak. Egyik a másikkal kiáll és összeveszenek, és valamelyik győz, és elismerik, ez ritka dolog. Az inkább a sűrűbb, hogy igen, kiáll egyik ezzel az ujjal, de ha gyengül, akkor rára van a többi, és akkor is meg van verve. Így zajlónak körülbelül. Hát az őrök nem akarnak tudomást venni erről. Hát az őrök sejtik, még néha meg is látják, de nem, a saját érdekükbe, vagy nem is tudom, hogy mondjam, nem szólnak bele. Hát mondjuk egy olyan szembe szóljon bele, aki jó van vele, és jó üzletpartner, őszintén. Megéri az neki? Hát ritka. Most persze én hangsúlyozom, hogy nem akarok általánosítani. Én a 12-es kerületről beszélek most. Itt így van, egy az egyben minden. Vannak ezek az újoncok is. Nem értem meg őket. Azok is rendesen remegnek, mikor bejönnek az árkába. De mitől félnek? Megeszik őket? Szerintem nem. Mert jó, le kell játszani érte így az árka felelőse, vagy valamelyikkel érted. De nem mindig az árkából megy az se. Hát ez így megy. Még addig, hát 3,5 évet kellett felverekednem, hogy elismerjenek, hogy nem jó velem gecizni. Nem jó. Hát most már az van, hogy ha én azt mondom, hogy ez fehér, hiába piros, akkor is fehérnek kell lenni. Ha nem, akkor valami van. Például, amikor megzárkálom vagyok, hogyha ez a sampon az enyém, akkor mindenkié. Én azt szeretem. Én nem szeretem azt, hogy most én ebben a szekrényben nem nyújtok be. Mert tudom, hogy ez a Lacié vagy akarkié. Hát tudom, az a szekrény az árkangban, akar mi van benne, az közös. Szóval, ahol én vagyok, ott kell, hogy osszák, muszáj nekik. Tehát meg kell, azt kell, hogy legyen, amit én mondok. És nekik is jó az. De például, megmondom őszintén, nem olyan vagyok, hogyha spejz van, vége meg a körleten nekem annak, akar ki, akar mit kérek, annak. De viszont ha hozzám jönnek, akkor én is, ha tudok.
ha van. Az Ákarényom az azt jelenti, hogy mindenkivel osztozik mindenben. De az azt jelenti, hogy a menőnek nem lesz soha se csomagja, de mégis osztozik. A kicsiknek, a csicskáknak, ugye ez is börtöni fejezés, az a csicska, aki a másiknak szinte a szolgája, itt van. Itt két táborra oszlik az egész börtön. Egy menő csicskáztató táborra, és egy másik felére, aki kiszolgálja, az a csicska. Csak nem geci, csak de. Nézzük a Marikát. Marika, geci. Jaj, geci. Itt a Baraga csalót, az anyám életére. Nagyon beszélni. Magán vagy geci. Magány. Maradjál már. Egy, kettő, három, négy. És te vagy a negyedik. Mit hogy jó a második, te? Keményen. Hallod? De igaz itt történet. Nagyon nem baj, öcsém, Émi, Peggy. Őt itt a kulera. Az anyámba. Mennyit, most maradjál már. Oda, hogy sérodik? No, az anyám élet. Nem menjél. Az anyámban faszomat nézd meg. Öcsém. Te köcsön összevesztek? Látod milyenek a faszomban. Én soha nem gyerekek, soha. Minden gyereket ők kezdte menni. Nem szabad minden gyereket végzel azán. Minden gyereket meglátok elítélni. Tehát a köcsög az, hogy az fajtlankodják. Tehát a fajtalanságon nem tudod miből áll. Tehát végbélen keresztül közösül vele. A bika az, aki csinálja vele. Hát ez a homoszexualitás is részben erőszakból. Itt minden erőszak alapul a börtönben. Csak erőszak létezik. Még az sincs, hogy a buzi a buzinak megpróbálna udvarolni, hogy elhódítsa a másiktól. Nem, csak erőszak. Ha én egy kicsit erősebb vagyok a másiknak, a legfeljebb ezt a másik bikát jól elverem, és az enyém lesz. De ez is ritka, nem önzők itt az emberek ilyen szempontból. Én is beszállok a sorba, érted? Kisebb, gyengébb, nem mer szólni, akkor lefogják, ketten-hárman és megerőszakolják. Ő köcsög. Akkor megvan az a kiváltsága, hogy őt rendszeresen végigmennek rajta, de nem kell takarítania, felmost esetleg semmit se dolgozni, és ezért képes ez lenni, ezzé válni. A többség ilyen. Tehát nem azért, mert ilyen beálltottságú volt, így érkezett, ezért lett az. Aztán van olyan része, ezek között a bikák között, akik köcsögölnek, hogy nem is volt még nővel. Hittek elő 14 éves korában, 14 és fél éves korában nem is volt soha nővel. Nőt a képen látta, és az úgy neki tetszik is, de nem nagyon tudna udvarolni egy nőnek egyébként, meg egyáltalán. Hát, éveket tud az ember. 5-6 évet. Nőt a fél alatt. Az összehajtsa. Akkor már nincs mesélni. Vagy olyan, aki 16 évet ül, vagy 18, vagy 20. Mit tud tenni? Először, mondjuk akinek nagyon sok az először, hogy a bikárskodik. Utána nem csak vicces lesz, a homoszexuális egy az egyben. Először, mikor így hallja az ember, el sem tudja képzelni, hogy hát mégis mi vagy, hogy vagy. Erre meddig ne áll. Utána már láss az ember. Na hopp. Ez igen. Hát nem azt mondom. Először elég erősen kötked az ember menni. Meg émelyg a gyomra. Hanem akkor az ösztön elkapja, akkor más. Megint. De meg lehet állni. Szóval, ha valaki meg akarja állni, meg tudja állni. Az helyzet, hogy nem védem meg őket, mert én ott vagyok és látom, hogy mit csinálnak velük. Úgy megvédem, érted, hogy
Hát volt olyan, hogy én egy srácot megvédtem, az tényleg olyan volt, hogy azt nem akarta csinálni. És azt tényleg megfogta a kést, és magába akarta szúrni, hogy ő velem fogják ezt megcsinálni, kell megölni magát. Azt nem akarta. De a többi 100 meg 200, az meg van, hogy na csinálod, vagyon észre. Hát persze, hogy csinálni, érted? Meg se vár a köcsök, hogy végezzen a dumával a srác. Azt mondja, hogy akarom. Hát én mi nem védjek meg. Van nagyon sok. Félkövet az. Van egy-két menő. Az annyi. 2-szer búziskodtam. Nem csináltam. Bírtam 5 évig. Akkor ezt is kibírtam volna, ezt a 1,5 évet is már. Nehogy tévedésből, nem vagyok egy buzi. Csak megcsináltam többieket. Mentem én is. Nem kellett biztatni, nem azt mondom, de mentem én is. Most van egy olyan ügy, hogy lehet, hogy kapok itt bűnvádit. Most úgy látszik, hogy a gyerek is azt mondja, hogy ne. De beszélgettünk már vele is. Neki is azt kell mondani, hogy nem. Ha azt akarja, hogy továbbiakban is ne legyen kellemetlensége. Ha képes vagyok, még ha kint találkozok, hogy akkor is felkeresni. Ha kimegyek, akkor biztos nem így gondolok rá, mint így bent elmesélem a barátomnak. Mert ha kimegyek, akkor nekem az eszembe jön, és nekem az egyből eszembe az, hogy ott fekszek egy nővel, például megtudná ő, hogy én mit csináltam most itten. Vagy meg tudná hozzátartozolni, nekem annyi is lenne. Én ott hagynám az egész. Mi hiába lenne családom, akkor is. Ott hagynám őket, elmennék onnan. Egy Ádámpa. 2 csajka, komplet, 2 hívópohár. Valahol hol van? Hol a tudjátok az egyszer. 2 pár szakot mutassál. 2 pár szakot. Egy pár? Másfél. Az a tiéd. Ott csaptál földön, hallod? Szapkát te tudom. Ó, most egyszer. Jókor állítom? Megvan? Szerencséd van. Inkább segédmunkás legyek, életén végig, hogy meg nem harcolok, be nem patkolok. Addig segédmunkás, hogy csáknyolok, lapátolok. Legyen vissza, nem akarok kerülni. Inkább kint szenvedek mindig bent. Ez van. Tollak, Pisti. Tessék. Én hiába mondom azt, hogy nem fogok balhézni, meg nem csinálom a hülyeséget, hát ilyen nincs. Mert még véletlenül is bekerülhet valaki a börtönbe. Főleg olyan, aki szabadul börtönbe, az még jobban bekerülhet, mint egy első pintényes. Mert hogyha van valami balhé, akkor egyből ahhoz mennek. És én nem is mondom azt, hogy nem fogok balhézni, mert még nem tudom, hogy mi lesz, ha kimegyek. Nem tudom, hogy fogok tudni beilleszkedni a társadalomba, mert ez egy kicsit nehéz lesz, 10-valahány év után. Szóval nem mondom azt, hogy nem fogok bekerülni többet, mert ez hazugság lenne. Hát vannak hülye gondolataim is, vannak jók is. Hát a rosszból még mindig több van. Csak ez olyan dolog, hogy nagyon kemény, mert ez egy olyan emberre valaki, tehát aki nem normális. Mert olyan gondolataim vannak, hogy kimegyek például, fölrobbantok minden házat, ilyenek.
Például az ilyen rendőrségi házakat, meg ilyenek. Most is vagyok rendőrség. Gondolkoztam a katonaságon. Hát anyagot csak is külföldről hozatnák, amivel robbantanám. Pénzt, hogy honnan szereznék rá ezt is meg tudom mondani, például vagy betörés, vagy valami. Ilyen nagyobb felség, azok egy lépést nem tesznek azért, hogy menjenek dolgozni. Én meg ha nem megyek dolgozni, egyből itt vagyok a börtönben. Azok is ugyanúgy sikkasztanak, meg csalnak. Tehát nem csak mit csináljuk, és azok általában mindig megúsznak. Csak minden. Voltak olyan gondolataim, hogy az egész földet elpusztítani, de hát lehetetlen. Intézetben még nem is gondolkoztam ilyen, nekem 13 éves voltam, akkor még intézetben akkor. Még itt 13 éves gyereknek akkor nincsenek ilyen gondolatai. Vagy ki tudja. Hát, úgyhogy bekerültem. Azt elvertek egy párszor itt az őrök is, meg a rendőrségen is. Meg mikor itt van az, hogy csak az őröknek lehet igazat, nekünk nem. Hát ilyeneket. Először is leszámolok a barátaimmal. Azután pedig nem. Lehet, hogy el fogok állni dolgozni, és családot fogok alapítani. De frankon azt fogom mondom, nem munkálok, azt fogom csinálni, csak kimegyek. De hogyha belém kötnek, akkor beindul a híres bodó. Ezt az öklöt megkóstolják. Addig is itt egyzek, különben gyúrok, meg egyzek. Jól nézek ki, mire kimegyek. Már 80 itt van, már nincs messze a kertek alatt. Csak a kertek vannak messze. Nyissuk ki a szabadulózárkát. Ott olyan csik. Jöhet vonulni. Vigyázzunk mindenre, addig nem lesz szabadulás, amíg a kártérnék meg nem lesz csinálva. Valaki alkalom valami nyelvre. Hát, ha úgy lesz, hogy komoly nőt meg tudok ismerni, tehát, hogy meg is szeret, meg hogyha ennek a balhénak az ellenére, tehát már feltett szándékom az, hogy én mindenféleképp meg fogom neki mondani, hogy ma tulajdonképpen nézd, ez van. Ezért voltam benne a börtönben, 11 évet örültem le. Ha így el tud magának fogadni, akkor én nagyon boldogat teszem, tehát a földön olyan boldog az, hogy nem fog lenni. 2 gyereket, egy kisfiút és egy kislányt, és akkor meg lenne az életem, tehát boldog lennék. Én is. Szóval mondom, ez feltett szándékom. Hogy meg fog valósulni, azt nem tudom.
hogy mondjam. Ezek a gyerekek, akik itt vannak, mind megpróbálnak kitörni. De ahhoz túl kevesek, hogy megtegyék. Hogy börtönben mondják, kevés hozzá. Egy gyerek, pénz kell hozzá. És jelenleg olyan fogadtatás. Hát pedig az éneket nem úgy fogadják. Tehát nincs rá mód. És hát nagyon sok. Olyan van itt, akinek látom az apja. Hát ez mind öröklődik, tehát megy családról család. Nem. Szóval ez csak legfeljebb nőni fog. Csökkenni nem. Ilyen formán nem fog tudni csökkenni. Eleve csak azt a lehetőséget adják meg, mikor innét kikerül az ember, hogy a semmiről indul, és csak úgy indulhat, hogy gülizik. Ha gülizik, iszik. Hát jobb esetben van egy családja, egy olyan családja, ami elég szülött. Hát, ki tudja. Ez valahogy majd összejön. Ahhoz, hogy az emberek jók legyenek, ahhoz feltétlen az kell, hogy megszenvedjenek. Elég egy város visszarolója, egy kiló ciankálé. Mire észreveszik, a félváros meghalt. És vizet mindenki fogyaszt. Ha leves teszik, még akkor is. Hát nagyon sok mindent lehet tenni. Elég, ha valami olyan betegséget, olyan formán enged el az ember, ahogy nem várnak rá. Vírusos fertőzést, 2-3 fajta vírust esetleg valamilyen formában összehozni, ezt elterjeszteni, lehet, hogy egy órán belül a fél ország kidől. Ez csak egy őrült gondolat, de megvalósítható. Nem lehetetlen. Meg. Függetlenül attól, hogy nem csak a rossz emberek, hanem a jók is elpusztulnának, de az a sok rossz, aki megmaradna, nem biztos, hogy rossz maradna. Kicsit megváltoznának. Valahogy változtatni. Valamerre el kell, hogy induljék a világ, és ha nem én, akkor megcsináljuk másik. Ez olyan. Ha nem ilyen formában, akkor másképp. Lehet, hogy 2 év múlva gépfegyverrel fognak szaladgálni az utcán, és ölik egymást valami. Az is egy formája. És az is ugyanolyan vérengző, szóval ugyanolyan kegyetlen. Semmivel se külön. Azt hiszem, nem csak nekem, mindenki. Nagyon soknak mindegy már. Meg nagyon sokszor, szóval van, amikor van bennük egy kis életkezd, de ezt általában hamar elveszik.